Kedves nézőink! A Dunaföldvár Televízió augusztus 10-i adásával jelentkezünk. Jó estét kívánok! Tekintsék meg Földvár Mozaik című műsorunkat! Ma esti adásunkban a következő témákat láthatják. 95 éves a magyar védőnői szolgáltatás. Ez az év, ez egy jubileumi év, ez a 95. évfordulója a magyar védőnői szolgálat megalakulásának, és most ebbe az ünnepségbe egy kicsit beleszőttük ezt is, hiszen a védőnő meg az anya az nagyon szoros kapcsolatban áll, és ahhoz, hogy a szoptatás az jól menjen, bízunk benne, hogy nagyon-nagyon sokat tudunk segíteni. Gazdag programmal várták a Magyar Máltai Szeretetszolgálat támogató szolgálatának dolgozói a gyerekeket az általuk szervezett napközis táborban. Gipszöntés, ésfestés, dekupázs, gyöngyfűzés, volt egy bőrdíszműves ismerősünk, aki segített a táborban, emellett pólót batikoltak a gyerekek, amit nagy örömmel vittek haza és mutattak a szülőknek, és minden nap próbálunk némi kis ajándékot előállítani, készíteni a gyerekekkel, amit vihetnek haza, akár édesanyjuknak, édesapjuknak, tehát a szülőknek. A hagyományőrzés jegyében szervezték a programokat a második Dunaföldvári Betyárnapon. Fogadhajtó verseny délelőtt, és akkor utána rögtön eredményhirdetés. A eredményhirdetés után lesz egy tánccsoport, egy zsigecs musical tánccsoport, utána lesz egy csikós bemutató, a csikós bemutató után egy pusztaötös, és a pusztaötös után pedig zárásnak egy népies fogadhajtás is, olyan 5-6 óra felé tervezzük a nap végét. Új programok is szerepeltek a Beszédes József Vizitúra Sportklub hagyományos vízicsibe táborában. Soltra például elvesztünk, ott kocsikáztattak bennünket, Solton révbérpusztára mentünk, lovaglás volt, egy lángost kaptunk, szamaragolás volt, visszafelé motorcsónakkal jöttünk Soltról, úgyhogy nagyon nagy élmény volt a gyerekeknek, sok minden belefért. Több ezer kilométer kerékpározással hívja fel a figyelmet az esélyegyenlőségre Bojtos István, művégtagos sportember. 2000-ben volt az esélyegyenlőségi évünk, és én akkor görkocsijával jártam végig határmenti városokat, az volt 6700 kilométer körülbelül. Utána volt egy ilyen kisebb fajta megmozdulás, az biciklivel történt, az Magyarország nagyobb településeit érintette, az 11 000 vagy 12 000 kilométer volt. Hát meg van ez a mostani, ez is esélyegyenlőségi év. Az Anyatej Világnapján ünnepelték Dunaföldváron a védőnői szolgálat fennállásának 95. évfordulóját. Augusztus első napjaiban az Anyatej Világnapját ünneplik Magyarországon, illetve nagyon sok országban, Európában, illetve Európán kívül. Mit jelent ez az Anyatej Világnap? Az Anyatej Világnap az tulajdonképpen egyik világnap a sok közül, és az Anyatej Világnapján a szoptatós anyukákat és az anyateljesen táplált csecsemőket ünnepeljük. Mi ezt mindig ünnepeljük, és olyan rendezvényt szoktunk tartani, ami egy szép kis műsorral tarkítjuk, és hát egy kis vendéglátás is van. Idén ez az ünnepség egybeesett a Magyar Védőnői Szolgálat 95 éves kiépülésének az évfordulójával is. Igen, hát ez az év, ez egy jubileumi év, ez a 95. évfordulója a magyar védőnői szolgálat megalakulásának, és most ebbe az ünnepségbe egy kicsit beleszőttük ezt is, hiszen a védőnő meg az anya az nagyon szoros kapcsolatban áll, és ahhoz, hogy a szoptatás az jól menjen, bízunk benne, hogy nagyon-nagyon sokat tudunk segíteni. Nem tudom, mennyire tendencia az, hogy az anyatej napjainkban bizonyos problémákat jelent, hiszen nagyon sok anyuka nem tudja kellő ideig végig szoptani a gyermekét. Igen. Hát nekem az a tapasztalatom, hogy inkább mostanában jobb a helyzet. Volt időszak, amikor hát olyan kb. 25-30 évvel ezelőtt, amikor sokkal rosszabb volt ez az arány, azért meg is lehet kérdezni ezt a korosztályt, hogy bizony ők sokkal kevesebben, sokkal kisebb százalékban szoptak, mint manapság. Nyilván ennek is van oka, hogyha nem tud az anya szoptatni, de hogyha az anyuka ezt eldönti,
ugye minden a fejekben dől el, és mindent megtesz érte, és megkapja a kellő segítséget a mikrokörnyezetében, meg a makrokörnyezetében is, akkor minden bizonnyal eredményes lesz a szoptatás, és minél tovább tart. Ma ez a kis ünnepség ilyen bensőséges volt, hiszen kisbabák, anyukák, apukák is megjelentek. Igen, ezek mindig ilyen bensőségesek, ezek az ünnepségek. Úgy gondolom, hogy a mi lelkünknek is nagyon jól esik, meg a résztvevőknek is. Molnárné Haol Zsuzsannával beszélgetünk, aki a Paksi Kistérségi Egészségügyi, illetve Védőnői Szolgálat vezetője. Hogy került sor erre a Dunaföldvári kis ünnepségre? Az volt ennek az ünnepségnek az apropója, hogy a Dunaföldvári védőnök már hosszú évek sora óta az Anyateljes Világnapot augusztus elejére, 1-ére szokták tenni, és mivel 95 éves a védőnői szolgálat, én az ő szakmai vezetőjükként azt gondoltam, hogy munkájuk miatt megérdemelnék, hogyha ezen a szép napon, amikor a gondozottak, az édesanyák is itt vannak, akkor az ő ünneplésük is megtörténjen, mert nagyon-nagyon fontosnak tartom azt, hiszen ők azok, akik még nagyon sokat tesznek a területen a családokért, hogy a méltatásuk megtörténjen. A Dunaföldvári védőnök kiemelkedő munkát végeznek a területen, ahol dolgoznak. Egyrészt ugye a várandósok gondozásában, másrészt 0-tól 18 éves korig gondozzák itt Dunaföldváron a gyermekeket, és mivel szakmailag én vagyok az ő kolléganőjük, a felettesük, van rálátásom arra, hogy az ő szakma szeretetük, hivatástudatok a területen kiemelkedő. Mivel a védőnői szolgálat 95 éves, én azt gondoltam, hogy mindenképpen megérdemlik azt, hogyha a polgármester asszony köszönti őket, és nagyon fontosnak tartom azt is elmondani, hogy a védőnői szolgálat az Európai Unióban, az európai országok között egyedülálló, tehát egy hungarikum, sehol máshol ilyen jellegű szolgáltatás Európában nincsen, mint a védőnőség, és ezért szoktunk erre ilyen nagy hangsúlyt fektetni. 1915 óta, amikor megalakult, én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok mindent tesznek a védőnök a nőkért, a családokért, a gyermekekért. Ez a mai nap, a mai alkalom főleg látványában arról szólt, hogy a gyerekek, az anyukák összegyűltek, édességeket esznek, beszélgettek, de gondolom valamiféle szakmai tájékoztatás, egyfajta felvilágosítás is azért történt a mai nap során. Természetesen, mivel az Anyatej Világnapját is ünnepeljük, a védőnök minden alkalommal tájékoztatják a szoptató édesanyákat arról, hogy mennyire fontos az anyatejes táplálás, és azt gondolom, hogy az évek hosszú munkája során ki is derült az, hogy ennek mennyi értelme van, hiszen a szoptatási tendencia, a szoptatási arány emelkedik, tehát minél több édesanya szoptatja a gyermekét. Nekünk védőnöknek az a célunk, hogy a csecsemők 6 hónapos korukig kizárólag csak anyatejet kapjanak. Tehát ez a mi munkánkban egy ilyen fontos cél, amit el szeretnénk érni, és azt gondolom, hogy a Dunaföldvári védőnök ebben is jeleskednek. Országos szinten ez a 6 hónapos igény hogy valósul meg? Országos szinten is emelkedő tendenciát mutat. Én azt gondolom, hogy ez évenként is változik, meg természetesen mind függ attól is, hogy milyen a körülöttünk levő társadalmi helyzet, milyen családba születik a kisbaba, de én azt gondolom, hogy nagyon sokat tesznek a védőnök azért, hogy ez a szoptatási arány ez jó maradjon, illetve még jobb legyen. Népszerű volt a Máltai Szeretetszolgálat támogató szolgálata által szervezett 2 hetes napközis tábor. Lipták Tamással beszélgetek, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat Dunaföldvári támogató szolgálatának a vezetőjével. A helyszín viszont nem a támogató szolgálat székhelye, hanem a Cserkészház udvara. Miért? Igen, a Cserkészház udvarára hirdettük meg, illetve a Cserkészházba magába a táborunkat rászoruló gyerekeknek. Helyszín azért módosult, azért lett a Cserkészház, mert az általános iskola tábora nem kapott ANTS engedélyt, ezért hirtelen kellett helyszínt módosítanunk, és nagy örömömre szolgált, hogy mind az egyházközség, mind pedig a Cserkész csapat pozitívan fogadta a kérésünket, és helyszínt biztosít a tábor számára. Gyermektáborról van tehát szó. Milyen korosztály számára, kiknek a számára? Alapvetően óvodáskorú és kisiskoláskorú gyermekeknek szerveztük a tábort. A korosztályon túl egyéb szempont volt-e, hogy kijöhet ide a táborba? Igen, rászorultsági szempontot vettünk figyelembe, de emellett nem volt jövedelemvizsgálat. A szülőkre bíztuk, hagytuk azt, hogy ők tudják, hogy mennyire rászorulók a gyermekeik, illetve maga a család. Létszám, hányan vesznek részt?
kétszer 30 fő, tehát múlt héten volt, a július utolsó hetében volt egy turnusunk, illetve most augusztus első hetében van újra 30 fő. A programokat nézzük először az időbeosztást. Bentalvós vagy bejárós? Bejárós, napközi rendszerű a táborunk. A programok rendkívül színesek, a gipszöntés, ésfestés, dekupázs, gyöngyfűzés, volt egy bőrdíszműves ismerősünk, aki segített a táborban, emellett pólót batikoltak a gyerekek, amit nagy örömmel vittek haza és mutattak a szülőknek, és minden nap próbálunk némi kis ajándékot előállítani, készíteni a gyerekekkel, amit vihetnek haza, akár édesanyjuknak, édesapjuknak, tehát a szülőknek. Lovaskocsikázni voltunk, ezúton is köszönöm mindazoknak, akik ebben segítettek, illetve motorcsónakázni is voltak a gyerekek. Én azt gondolom, hogy azoknak a gyerekeknek, akiknek tényleg esetenként még a Balatonra is, vagy a közeli fürdőkbe is problémát jelent eljutni már magának a családnak, és így természetesen a gyerekeknek óriási élmény volt az, hogy például a Dunán motorcsónakáztunk egyet. Ezt a ott készített fényképek is tanúsíthatják. Akármilyen szerény egy költségvetés, amiből föl lehet tartani egy rendezvényt, attól még költségvetés. Honnan vannak a források? Hát én költségvetést nem tudok neked elmondani, abszolút minden felajánlásból készült. Félek attól, hogyha itt költségvetést kellene mondani, akkor nagyon gigászi számok jönnének ki. Köszönöm a DIT Kft-nek az étkeztetés biztosítását. Én azt gondolom, nagyon kiadós volt mind a 10 órai, mind az ebéd, mind az uzsonna. A gyerekek teli hassal mentek haza még délután is. Tóth Cukrászdának a fagyizást, Jákli Viktorék számtól a segítséget, akár gyümölcsben, akár az önkéntes segítséget. Nyugdíjas klubnak, Vöröskeresztnek, akár a palacsintázáshoz, a lángos sütéshez. Tehát azt gondolom, mind a programok, mind pedig, ahogy kérdezted, az anyagi hozzájárulás rendkívül színes és sok volt, ami betakarta és biztosította azt, hogy színes legyen ez a 2 hét a gyerekek számára. Az interjú előtt beszélgettünk arról, és mutattad azt a papírt, amin nagyon sok név volt felírva, támogatók nevei, magánszemélyek, ezt most nem soroljuk el, de jegyezzük meg, hogy vannak sokan. Így van, nagyon sok magánszemély volt, mint mondtam az előbb, akár a lovaskocsikázásban, akár bármely programban. Még emellett most, hogy kérdezed, eszembe jutna, nem mint hogyha így rangsorolnám, de akár az önkéntes tűzoltók, akár a rendőrök, tehát abszolút egy olyan programot tudtak biztosítani a gyerekek számára, hogy rabosították szinte a végén a gyerekeket, bilincset helyeztek a karjukra, a karperec volt, nagyon élvezték ezeket is, úgyhogy én nagyon köszönöm az önkéntesek felajánlásait, hozzájárulását. A támogató szolgálat történetében ez az első ilyen rendezvény, jövőt illetően? Bízunk benne, hogy ha jövőre is ennyi ilyen sereg mögénk áll, ennyi segítő és támogató mögénk tud állni, és a kollégák is azt mondják 2 hét után, hogy Tamás, folytassuk, akkor bízom benne, hogy lesz jövője ennek a tábornak. Brandmüller Edith, a tábor önkéntes segítője. Mi a teendője egy önkéntes segítőnek? Hát vigyázni kell a gyerekekre, foglalkozni velük, kézműves foglalkozás, játszani, sokkal szaladozunk, futkározunk, gipszet öntünk, mindenféle, amit nem tehetnek meg otthon, hogy lekössük őket. Végül is az a dolgunk, hogy foglalkozzunk velük többet, mint amennyit máshol nem tudnak velük. Ezért vagyunk itt. És hogy kerültél kapcsolatba a táborra? Édesanyám ott dolgozik a Mátainál, és akkor megkértek, hogy jöjjek el segíteni, és amilyen szeretem a gyerekeket, azért el is jöttünk, és akkor eljöttünk segíteni. Végeztél már ilyen munkát? Nem, ez az első. De táborban viszont már jártál? Persze, még gyerekkoromban. Én is táboroztam, szerettem, nagyon. Remélem, hogy nekik is tetszik, nagyon. És hogy veszed észre, hogy mi az, ami őket leginkább érdekli? Ők egyébként meglepő, de tényleg szeretik az ilyen kézzel készített dolgokat, abban nagyon jól le tudják főleg a lányok kötni magukat, meg a fiúk inkább itt kint fociznak, ugrálnak. Az a lényeg, hogy szabadba lehessenek, meg nem kell, hogy egyfajtában tévét nézzenek, itt sokkal kötetlenebbül el vannak, mint otthon, és szerintem az miatt tetszik nekik annyira. Mindenki mindent akar, mindent meg akar csinálni. Nincs velük annyira sok probléma szerintem. Sok munka van? Egy önkéntes segítő elég, vagy van több is? Van, 2, 3, 4, attól függ, hogy éppen melyik nap hányan vagyunk. De van munka velük, mert soha nem elég belőle. Minél többen vagyunk, annál kevesebb gyerekre kell figyelni, és akkor annál többet lehet egy gyerekkel foglalkozni. És mi a tapasztalat? Nehezen mennek haza, vagy örülnek, hogy végre hazamehetnek? Nehezen. Pénteken már nem is akarnak elmenni.
legalábbis múlt hét tapasztalatából ezt látjuk, hogy pénteken már nem akartak elmenni haza. Sőt, rengeteg kisgyerek, telefonszám, e-mail címcsere, tartani akarja velünk a kapcsolatot, nagyon jól érezték magukat a múlt hétig, remélem, hogy ők is jól fogják, sőt biztos. Zsinkó, Alexa és Pápa Dóra, itt vagytok a táborban. Hány évesek vagytok? 5. És te? 7. Akkor ez azt jelenti, hogy óvodába jártok mind a ketten? Igen. De te már? Ballagok. Vagy már ballagtam, most fogok menni majd iskolába. És hogy tetszik nektek ez a tábor? Szép. Mit csináltok egész nap? Mesélj egy picit. Játszunk. Mi a kedvenc játékod? És kivel játszod azt a kedvenc játékot? Focizni? Nem. Ha nem? Mit játszotok? Körjátékokat, meg kézműveskedünk egész nap. A kézműveskedni, ez mit jelent? Az, hogy ragasztunk, meg hogy kivágunk, meg koronát csinálunk. Te is csináltál ilyesmit? Igen. Mit pontosan? Koronát, párcát, meg Na mi a neve annak, minek? amit mondani szeretnél? Nem tudom. Pillangó. Pillangó, és mi lett ezekkel? Hol vannak ezek az alkotások? Mit csináltál vele? Bent. Haza lehet vinni őket? Igen. És te mi mindent csináltál? Én is, mit az Alexa. És amikor azt mondtad, hogy körjáték, az mit jelent, hogy körjáték? Hogyan kell azt játszani? Körbeállunk, és akkor futkározunk egymás után, meg ilyenek. És fiúk, lányok vegyesen? Igen. És van neked kedvenc pajtásod, akivel ezt játszod? Igen. Ki ő? Testvérem. És neked? Az Alexa. Ha jövőre lesz ilyen tábor, eljöttök? Igen. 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 Második alkalommal szervezték meg a Dunaföldvári Vásártéren a Betyárnapot. Már másodszor kerül itt megrendezésre a Dunaföldvári Vásártéren a Betyárnapok, ez a második alkalom, először tavaly rendeztétek meg. Téglár István rendezővel, szervezővel beszélgetünk. Hogy született ez az ötlet, hogy tavaly ilyen betyár lovas programokat rendeztek itt? Az elsőt úgy szerveztük meg, hogy Madocsán már több esetben is megrendezték, és a madocsai lovasok javasolták, hogy mi nem csinálunk mink is egyet, és így megbeszéltük a lovasokkal, hogy csinálunk egyet mink is, és akkor elkezdjük. És akkor összejártunk támogatókat, meg a vásártérnek az elkérését, hogy meglegyen, és akkor így szépen sorba mindent. A támogatók részéről kértünk egy kis anyagi támogatást, vagy bármilyen támogatást, hogy hát a rendezvény megvalósulhasson. Mik lesznek a napi programok? Látom, itt már mögöttünk javába tart a fogatverseny. Hát fogathajtó verseny délelőtt, és akkor utána rögtön eredményhirdetés. A eredményhirdetés után lesz egy tánccsoport, egy Zsigecs musical tánccsoport, utána lesz egy csikós bemutató, a csikós bemutató után egy pusztaötös, és a pusztaötös után pedig zárásnak egy népies fogathajtás is, olyan 5-6 óra felé tervezzük a nap végét. A bemutatón, illetve a versenyeken résztvevő lovasok, fogatók honnan érkeztek? Gondolom nem csak Dunaföldvárról. Igen, nem csak Dunaföldvárról érkeztek, hanem érkeztek Madocsáról, Pölcskéről, Dunaegyházáról, meg a helyiek. Hát a környékbeli településeken híre járta. Itt mögöttünk nagyon finom ételfő, ebből kik fogyaszthatnak? Ebből úgy van, hogy a versenyzőknek és a támogatók részére föl a gulyás, és amennyiben jut, az összes vendéget szeretettel meghívunk egy ingyen gulyásra. Az időjárás eddig kedvező, hiszen nem esik az eső, reméljük egész nap így lesz. Úgy tűnik, hogy az érdeklődés is, hiszen elég sokan gyülekeznek itt délelőtt már. Igen, reméljük, hogy jól sikerül a rendezvény, és nem lesz semmi probléma. Jövőre lesz folytatás? Szeretnénk, hogyha lenne folytatás, igen.
Ez csak a támogatókon és a segítségen múlik, hogy mennyi segítséget kapunk, hogy meg tudjuk-e valósítani ezt az egészet, mert, hogy mondtam, ez az egész támogatás alapján van, és minden támogatásra szükségünk van, akár egy kiló kenyérre, vagy egy bográcsra, vagy egy gázigőre, mindent támogatás alapján, vagy egy gázpalackkal, ha valaki tudna segíteni minket, mindenféle támogatást elfogadunk, és az alapján tudjuk megvalósítani ezt az egészet. Gyuri, nehéz volt a pálya? Igen, elég nehéznek, sokkal nehezebb úgy gondolom, mint a tavalyi, ami volt. Ugye tavaly volt az első, sokkal könnyebb volt a tavalyi pálya, mint most. 5 versenyző már lefutott előtte, te voltál a 6. Hogy szerepeltek az előtted lévők, illetve azt hiszem 2 bóját döntöttél el, ez milyen arány a többihez viszonyítva? Hát úgy gondolom, hogy elég jó, de most nem is arról szól, hogy itt az ember most nyerjen vagy első legyen, hanem azért, hogy részt vegyenek ezekben a számokban, tehát a versenyzésben, a hajtásban. De amint láttam, itt a versenyzők meg a nézők is izgultak, és nagyon drukkolnak itt a kiválasztottjaiknak. Igen, de hát ez jól is esik az embernek, úgy gondolom, mindenkinek szurkolnak. Hát közös a siker, úgy gondolom, hogy jól lemenjen ez a mai lovasnap. Ezen a pályán lehetett gyakorolni már tegnap esetleg? Nem, ezt most jelölték ki a pályát a verseny előtt. Hát ilyen értelme ismeretlen volt. Így van, teljesen ismeretlen volt a pálya. Említetted már, hogy nem az első alkalom, hogy ilyen versenyen részt vettél. Hol vettél már részt ilyen fogatversenyeket? Madocsán volt vasnap, amin részt vettünk, meg hát ugye tavaly már Dunaföldváron is megrendeztük ezt a betyárnapokat. Hát szeretnénk belőle hagyományt teremteni. Esélyek, latolgatás kapcsán szerinted melyik az a versenyző, ki az a fogatos, aki megnyeri esetleg ezt a versenyt, akinek a legnagyobb az esélye? Ismeritek egymást, gondolom. Igen, ismerjük egymást, tehát úgy gondolom, hogy azért többen vannak, jöttek Madocsáról, Bölcskéről. Hát aki elindul, az úgy gondolom, hogy bárki esélyes. Így konkrét neveket nem szeretnék mondani. Lesz szerinted hibátlan kör? Már most is volt hibátlan kör, csak nem tudom, hogy annak mennyi lett az ideje. Az idén is megszervezte a Beszédes József Vízitúra Sportklub a hagyományos vízicsibe tábort. A Beszédes József Vízitúra Sportklub 8. vízicsibe táborát zárta az idén. Változtak-e a programok a korábbi évekhez képest? Hát voltak hasonló programok, de most már több evezés volt benne, hogy a gyerekek nőttek, igény is jobban volt rá. Úgyhogy Kisapostagról is jöttünk egy vízitúrával a gyerekekkel, és másnap lementünk Soltra is. Említetted azt, hogy megnőttek a gyerekek. Ez azt jelenti, hogy most már iskolás korosztályúakkal telik meg a vízicsibe tábor? Igen, még megvoltak a testvérek, még a 3 éves is volt, de most már akik kezdték régebben, ők már kisiskolás korúak, és bizony ők már vizsgáztak, tehát volt már hajósinas, evezős, csákjás, sőt egy kormányosunk is vizsgázott. Hogy épült fel a tábor időbeosztása? 4 napos volt ez a tábor? Igen, hát úgy volt, hogy 4 napos volt, de már az 5. napon előtte már jöttek a gyerekek is, meg a sátorverés is. Úgyhogy volt idő az evezésre is, a programokra, a Soltra például elvesztünk, ott kocsikáztattak bennünket, Solton révbérpusztára mentünk, lovaglás volt, egy lángost kaptunk, szamaragolás volt, visszafelé motorcsónakkal jöttünk Soltról, úgyhogy nagyon nagy élmény volt a gyerekeknek, sok minden belefért. Kisapostagon mit csináltatok? Hát Kisapostagra felmentünk, felvittük a gyerekeket, a hajókat trélerrel, és onnét egy vízitúrával jöttünk le. Szerencsére az idő is kedvezett nekünk, mert megúsztuk, esőt nem kaptunk, egyik túránkon se egy éjszaka esett, de kellemes kiránduló idő volt, de volt olyan idős, hogy a gyerekek fürödhettek. Bártkai Laci egy ilyen nagy ágatfát szállított ide a Dunából ki nekünk, és ezt nagyon élvezték a gyerekek. A gyerekek többsége már évek óta visszajárt vízicsibe táborba. Gondolom, hogy a vízbiztonságuk, illetve az evezés technikai tudásuk megnőtt.
Igen, természetesen, azért a mentőmellény még rajtuk van, de tanítva is lettek, tehát tanultak evezni kajakba is, és kenúba is. A kisebbek, vagy akik még most kezdték el, ők pedig egy madzagon kötve a kajakot, amikor bármikor tudunk nekik segíteni, meg húzni, úgy tudtak gyakorolni. Vannak ilyen kis eszkimó kajakjaink is, amivel biztonságosan itt a part mellett tudtak evezni. Most az idő úgy adta, hogy féltünk egy kicsit tőle, mert ez a sok esőzés, a nagy víz, az áradás, a strandröplabdapályát is némileg elöntötte a víz, de megoldódott, mert a homokozás helyett nagyon jó kis sarazó hely lett a gyerekeknek, úgyhogy tudtak így is várat építeni és játszani. Az evezési hierarchiában mennyiben mutatkozott meg az, hogy az évek óta visszajáró gyerekek előrébb léphettek? Hát igen, aki már hajósinasnak vizsgázott le, az most sákjásnak vizsgázott, sőt, még a felnőttek is kedvet kaptak, anyukák vagy apukák, hogy ők is levizsgázzanak, hogy ők is többet tudjanak, vízikreszt, sátorozási ismereteket, elsősegélynyújtást tanultak, elméletben és gyakorlatban is. És hát a szülőnek, aki hozta a gyerekét, vagy lent volt a gyereke, neki is igénye volt arra, hogy egy kicsit tanuljon is azon kívül, hogy kellemes szórakozás ez a vízitúrázás. Motiválja a gyerekeket egyébként ez az avatási szertartás? Hogyne, nagyon várják, és nagyon számítanak rá, és nagyon komolyan veszik, úgyhogy telefonált, és az egyik szülő, hogy ha lehetne esetleg másik papírt kapni, mert kaptak ilyen legeket, meg a vizsgáról is természetesen papírt kaptak, mert anyuka otthon véletlenül a pulóvárral kimosta a papírt, és a gyerek sírva fakadt. Sátortáborról van szó, és ezt a sátorozást azért a mostani gyerekek nagyon távolról szemlélik. Azok, akik részt vesznek az Vízicsibe táborban, már alkalmazkodtak a táborozás rendjéhez? Természetesen semmi gond nincs vele, segítenek ők is, a szülőknek is felállítani a sátrakat, nagyon élvezik este a lámpázást, hát ilyenkor ugye esti programjaink is vannak, például ilyen is volt, hogy egy török kislány és Szépalmi Anna Mária ilyen tűzkarikás táncot járt el nekünk este, tehát esti programok is vannak, és nagyon ügyesen megoldják, és hát a sátorozásban főleg az esték, amiket nagyon imádnak a gyerekek. A vizes programok mellett szárazföldi programokat is szerveztetek itt a hétköznapi életben? Igen, volt még ijászat is, volt egy ilyen ugrálónk, amit nagyon szeretnek a gyerekek, és nagyon fegyelmezettek voltak, nem volt vele semmi gond. Ilyen kézműves foglalkozások voltak, természetesen labdázni, csocsózni, pingpongozni, az is nagyon nagy program volt, szeretik a pingpongozást, tehát több szárazföldi sportprogram is volt a gyerekeknek, úgyhogy folyamatosan be volt töltve a napjuk. Gyerekekről van szó, gazdag programokat élhettek itt meg. Úgy gondolom, hogy azért egy komoly stáb kellett ahhoz, hogy a mindennapi életet biztosítsátok. Igen, hát ez olyan tábor, hogy itt nem lehet 30 gyerekkel 3 felnőttnek lenni, hanem gyakorlatilag ahány gyerek, annyi felnőtt szükséges, hiszen egy hajóba 2 gyerekhez 2 felnőtt kell, egy az elejébe az órába, egy pedig a kormányos, és bármilyen másik vízi programokhoz is ott kell, hogy legyenek a felnőttek, de hál' Istennek szerencsére a régi vízitúrások, még a gyakorlatra is pedagógus olyan jött, aki volt vízitúrásunk, és az csúcs volt, nagyon köszönjük neki, nagyon nagy segítség volt, és nagyon örültünk neki, és hát a szülők, a nagyszülők, itt tulajdonképpen 3 generáció volt, mindenki tette a dolgát, tudta, hogy kell figyelni, mit kell csinálni a gyerekekkel, hiszen nem tudtak volna vízre menni kajakokkal, kenukkal, hogyha nincs ott a segítség, nincsen mellettük. Úgyhogy régi vízitúrás szülők itt voltak, mind nagyszülők, úgyhogy nagyon jó volt. A tavalyi tábor után megkérdeztem, hogy lesz-e jövőre is. Idén ugyanezt kérdezném. Hát igen, mindenképpen lesz, mert biztos, hogy lesz folytatása, de már abban gondolkoztunk, hogy hát ez úgy jönnek elő mindig az igények, hogy most már nagyobbak a gyerekek is, és akik csatlakoznak hozzá, azok is tudják, hogy egy Vízicsibe vízitúrát szervezünk, erre van most már igény, hogy ilyen kisebb távok, 15 kilométeres evezésekkel, sátrazással, természetesebb, mint régen a nagy csapattal a vízitúra, most már ezekkel a gyerekekkel is el lehet indulni egy vízitúrára.
Országjáró körútja során Dunaföldvárt is érintette Bojtos István művégtagos kerékpáros, aki útjával az esélyegyenlőségre kívánja felhívni a figyelmet. Augusztus elején városunkba érkezett Bojtos István, aki mozgássérültként a hosszú kerékpárutat tett meg Magyarországon, a Dunaföldvári önkormányzattal egy szálláshelyel, illetve egy étkezési lehetőséggel biztosította az út folytatását. István, mikor történt veled ez a baleset, és azóta mi történt veled? Hát 18 évvel ezelőtt történt egy balesetem, akkor amputálták le a lábam boka fölött. Hát azóta próbálok felhívásokkal, vagy hogy mondjam, nem is tudom, próbálok sportolni, életet élni, ugyanúgy, mint eddig. Azt hallottuk, hogy korábban is voltak ilyen vállalkozások, a baleseted után, hogy végig jártad Magyarországot, mégpedig mik voltak ezek a lehetőségek, vállalkozások? Hát 2000-ben volt az esélyegyenlőségi évünk, és én akkor görkocsijával jártam végig határmenti városokat, az volt 6700 kilométer körülbelül. Utána volt egy ilyen kisebb fajta megmozdulás, az biciklivel történt, az Magyarország nagyobb településeit érintette, az 11 000 vagy 12 000 kilométer volt. Hát megvan ez a mostani, ez is esélyegyenlőségért. 10. évfordulójára, ugye ezt minden önkormányzatot megpróbálok megkeresni. És támogatók akadnak? Hát támogatók sajnos nagyon kevesen vannak, így anyagi helyzetem egy kicsit szűkös, ezért próbálom az önkormányzatokat erre felrávenni, hogy egy szállással vagy étkezéssel biztosítsák az utamat. Hát ha esetleg lenne egy jó támogatóm, azt nagyon szépen megköszönném, mert még szeptember 30 az még odébb van. Innen Dunaföldvárról merre vezet az utad? Cece felé megyek és Simontornya. Ezt a szállásom, hogyha minden igaz. A dombvidéken kell végigküzdened magad, azt hiszem erőpróbát jelent számodra is. Hát szerintem itt nincsenek olyan nagy dombok, mint a Kékestető, mert mivel már én jártam arra, és Gyöngyösről át kerekeztem Eger felé, szóval gondolom, hogy akkorát nem lesznek. Említetted azt is, hogy görkorcsolyával tettél meg korábban egy ilyen hosszú, tehát melyik volt a nehezebb? A kerékpár vagy a görkorcsolya? Hát az egyértelmű, hogy a görkorcsolya, mivel ott az egyensúly teljesen a jobb lábra támaszkodott, bal lábbal meg nagyon nehezen tudtam, és már a csonkom, az út vége felé a csonkom már kezdett kisebesedni. Naponta hány kilométert teszel meg kerékpárra körülbelül? Hát ez változó, az adott szakasz táján, ahány község, falu, tanya létezik, ugye abban mind bemegyek. És ez van, amikor be kell mennem, meg vissza is kell fordulnom ugyanazon a kilométeren. Hát de ez általában olyan 40-26-tól lehet mondani 46-ig. Hát Nógrád megye környékén, Veszprém megye környékén volt 100-110 is naponta. Hát szeptemberben véget ér a te nagy utad, utána hogyan tovább? Hát szeptemberben egy kis pihenés, és utána megpróbáljuk összerakni a papírokat, és megnézzük, hogy mi van, és megpróbáljuk elküldeni a feljebb valóknak, hogy ebből is tanuljanak, hogy az önkormányzatok mennyi lelkes munkát végeztek. Most pedig tekintsék meg az Európa része és egésze című filmsorozatunk 4. epizódját, amelynek címe Művészet a globális kommunikáció korában. Szabad élet, szabad madár, jaj de szép ki, szabadon jár. Szabad élet, szabad madár, jaj de szép ki, szabadon jár. Járnék én is, ha járhatnék, ha magammal szabad lennék. Járnék én is, ha járhatnék, ha magammal szabad lennék. Hát, hogy a művészettel hogy függ össze ez a információtechnikai forradalom, vagy a globalizáció, a glokalizáció. Tehát egyáltalán azok az események, amik körülvesznek bennünket,
Én azt gondolom, hogy hát ez is teljesen nyilvánvalóan összefügg. Hát most nem tud egy olyan ősi, azt gondolom, hogy nincs olyan társadalom a földkerekségen, ahol valami olyasmi ne folyna, amit mi művészetnek nevezünk. Ez körülbelül olyan antropológiai univerzália a művészet, mint a vallás. Nincs olyan társadalom, ami abban az értelemben, amire mi azt mondjuk, hogy vallás, ne lenne rezonőr. Nincs ilyen. Szóval az egy nagyon nagy kérdés, legalábbis én úgy gondolom, hogy nagy kérdés, hogy mi ennek az ilyen antropológiai, mély antropológiai begyökerezettségünknek a funkció.